Köszöntöm Önöket, Kultúrpont című műsorunkat látják. A költő, a hadvezér és az államférfi Zrínyi Miklós sokoldalú személyiségét és életét egyedülálló kiállítás mutatja be a Nemzeti Galériában. A tárlaton látható az egyik legismertebb Zrínyi portré is, amely több mint 300 év után jár ismét Magyarországon. Amint egy 100 értékes műtárgyat felvonultató kiállítás a 350 éve elhunyt Zrínyi Miklósnak állít emléket. Zrínyi Miklós portréje egy korabeli rézmetszeten, és a festmény, amely alapján a rézmetszet és még számtalan reprodukció készült. A képet Rubens tanítványa, az osztrák Ján Tomás festette a hadvezérről. A kép valószínűleg a Zrínyi halála előtti években készülhetett, sokáig elveszettnek hitték, míg végül a 90-es években egy csehországi hercegi magángyűjteményben ismét felbukkant. A kép 300 év óta most jár először Magyarországon. A kalandos sorsú festmény is része a Magyar Nemzeti Galéria új nagyszabású kiállításának, amellyel a 350 éve elhunyt Zrínyi Miklósnak állítanak emléket. Nagyon érdekes dolog, hogy egy barokk könyv került a kezembe, és ebben a barokk, magyarországi barokkot bemutató könyvben találkoztam először egy portréval. Ezzel a portréval, ami a hátam mögött van, ami Zrínyit ábrázolja. És először nem a kiállítás ötlete fogalmazódott meg, hanem az, hogy hogyan lehetne ezt a portrét Magyarországra hozni. És főigazgató úr teljesen partner volt ebben az ügyben, és ezután derült ki, ez egy csehországi gyűjteményben, magángyűjteményben lévő portré. Amikor felvettük a kapcsolatot a tulajdonosokkal, Lobkovics hercegékkel, azután fogalmazódott meg az, és jöttünk rá arra tulajdonképpen, hogy 350. évfordulója van Zrínyi halálának, és ez lesz az alkalom, aminek kapcsán ezt a képet Magyarországra tudjuk hozni. És közel egy éves tárgyalások után ez sikerült, és a halálának az évfordulóján meg tudott nyílni ez a kiállítás. A Nemzeti Galériában több mint 100 Zrínyi relikviát állítottak ki. Köztük az államférfi óráját vagy a spanyol uralkodó által adományozott gyapjas rendet, de itt látható Zrínyi Miklós fiának, Zrínyi Ádámnak és feleségének, Löbül Mária Zsófiának a portréja is. Erről a képről pedig sokáig azt hitték, hogy egy Zrínyi családtagot ábrázol, könnyen lehet azonban, hogy a festmény egy másik személyt rejt. Éppen most a kiállítás során, az előkészületek során, a kép restaurálása során került elő egy felirat, és derült ki, hogy egy Ferenc nevezetű, egy Franciscus nevezetű személyről van szó, tehát nem Zrínyi, Zrínyiből nincs Ferenc, de valahogyan a Zrínyiek csáktornyai birtokáról, csáktornyai várából kerülhetett ez is tovább, tehát jelenleg is nyomozunk az ügyben, hogy ki lehet ez a titokzatos. A felirat nem teljesen ép, annyit tudunk, hogy egy 5 éves gyermekről van szó, egy gyermekportréről, és 1778 talán az évszám, ami olvasható rajta. A kiállítás új lendületet adott a Zrínyi kutatásoknak, így derült ki, hogy az államférfi születési dátumát mindeddig rosszul ismerték a történészek. A tankönyvekben ugye úgy szerepel, hogy Zrínyi Miklós Ozajban vagy Csáktornyán született 1620. május 1-én. Nem igaz. Előkerült egy levél az országos levéltárból, ahol az édesapa Zrínyi György ír Gersely Pető Gergelynek, egyik familiárisának, amiből egyértelműen kiderül, hogy a kisgyermek, ugye Zrínyi Miklós Csáktornyán született 1620. május 3-án. Tehát megváltozott ez az alapvető dolog, hogy mikor született Zrínyi Miklós. Ez is a kiállításnak az egyik újdonság, ami egyébként a katalógusban is olvasható erről egy tanulmány és a közlése ennek a levélnek, ami egyértelművé teszi, hogy eddigi tudásunk hibás volt ezzel kapcsolatban. A metszeteket, fegyvereket, könyveket, térképeket és festményeket többek között az Országos Széchenyi Könyvtárból, a Magyar Nemzeti Levéltárból,
Kolozsvárból és az Iparművészeti Múzeumból gyűjtötték össze. Sok tárgyi emlék eredetének felkutatása újabb jelentős eredményeket hozott. Ezek a fegyverek például az Zrínyi fegyvertárból kerültek elő. A kurátorok voltak azok, akik elmentek arra a helyre, ahol ez a fegyvertár előkerült Zrínyi. Jóval Zrínyi halála után, ugye családi örökségképpen ez Csehországba került, és onnan jutott aztán, bizonyos töredékei onnan jutottak vissza Magyarországra, a Magyar Nemzeti Múzeumba. De a kiállítás kurátorai elmentek az eredeti helyszínre, és legnagyobb megdöbbenésükre, és a szakma legnagyobb megdöbbenésére, ott találtak egy szinte teljesen épségben meglévő fegyvertárat, ahol Zrínyi címeres fegyverek vannak a mai napig, amiről a szakirodalom sem tudott. Tehát ez az egyik. A másik teljesen friss kutatási eredmény idén nyáron, ugye zajlik Zrínyi újvárnak a ásatása és kutatása, ez az a vár, amit Zrínyi Miklós 1661-ben a Mura mellett Kanizsával szembe épített föl a török elleni támadó háború jegyében, és aztán 1664-ben az oszmán főseregek Köprülő Akmed nagyvezér vezetésével megostromolták, és három heti ostrom után elfoglalták, és a földet tették egyenlővé. Erről sokáig nem tudtunk pontosan, hogy hol van. Ezt az utóbbi évtizednek a kutatásai most már bebizonyították, hogy ez mai Magyarország területén áll, tehát nem horvát területen, és megkezdődtek a kutatásai ennek, ugye a helyszíni kutatásai és az ásatások, és ezzel párhuzamosan a levéltári kutatások is. És idén nyáron kerültek elő például a Várudvarról több reneszánsz lovagalakos kályhának a csempéi, megmaradt csempéi, és ezek közül hármat itt is lehet látni a kiállításban, ez egészen friss, mert ez idején nyári termés. Tehát lassan kibontakozik ez a elpusztult, majdnem 350 évvel ezelőtt, illetve egész pontosan 350 évvel ezelőtt elpusztult Zrínyi várnak a körvonala, hogy egyáltalán milyen volt, hol feküdt, mi lehetett benne. A kiállítási darabok között szerepelnek azok a feljegyzések is, amelyek tisztázhatják Zrínyi Miklós halálának körülményeit. Egyes vélekedések szerint a Habsburg udvar áldozata lett, a kortársak írásai viszont ennek ellenkezőjét állítják. Ami nagyon régóta tartja magát, és valószínűleg, hogy talán megdőlni soha nem fog, ez a halálával kapcsolatos legenda, hogy orvlövész vagy vaddisznó. Valószínűleg sosem fogjuk tudni meggyőzni a közvéleménynek azt a részét, aki hisz az összeesküvés elméletekben. Minden esetre ez régóta a szakmában köztudott, hogy azok a szemtanúk, résztvevők, akik ott a helyszínen ott voltak, azok egyértelműen vadászbalesetnek írják le a halálát Zrínyi Miklósnak. Ugye 1664. november 18-án a kursaneci erdőben egy vadászaton történt ez a szerencsétlenség, és maga a legenda, hogy esetleg Habsburg udvar által földbérelt orgyilkos végzett volna vele, ez igazándiból egy kicsit későbbi, az Zrínyi Péternéknek a szervezkedése során keletkezik, ahol az Zrínyi Péterék ezt használják fel, ugye, hogy a Habsburg udvar ellen egy újabb adalékot, egy újabb motivációt adjanak az összeesküvőknek, hogy lám-lám már a testvérbátyát is a Habsburg udvar tette el láb alól. A falon is olvashatók, ugye Bethlen Miklós, a későbbi kancellár és híres emlékiratíró, pont az emlékirataiba írja le, ő szemtanú volt, ő részt vett, mert látogatóba éppen Csáktornyán járt, és a vadászaton is részt vett, és ő hiteles szemtanúként ezt leírja. Vannak más szemtanúi korabeli levelek, amik ezt leírják, illetve láthatók itt a kiállításban is metszetek, korabeli rézmetszetek, ugye, amik röplapokon jelentek meg, és ezek még többnyire ezt a vaddisznó általi halált támasztják alá és ábrázolják. Nagyon érdekes egyébként, hogy ezek mindig olyan időszakban merültek fel, ezek az összeesküvés elméletek, amikor a Habsburg-magyar viszony valamilyen módon romlott. Például 1848-ban ez megint fölmerült, hogy a Habsburgok tették el láb alól, olyannyira, hogy a Nemzeti Múzeumban beadtak egy puskát, aminek a tusára az volt fölírva, hogy ez az a fegyver, amellyel a
Tóka nevezetű vadász 1664-ben lelőtte Zrínyi Miklóst. Erről utóbb aztán kiderült, hogy ez egy hamisítvány, ez egy későbbi 18. századi szerkezet volt, tehát ez sokat elárul erről a legendáról, illetve ennek a keletkezéséről és motivációjáról. A kiállításon egyszerre látható a költő, a hadvezér és az államférfi. A szervezők szándéka az volt, hogy egy új Zrínyi képet mutassanak meg. A poros tankönyveket szeretnénk aktualizálni és élményszerűvé tenni és bemutathatóvá tenni. Általános iskolásokat, gimnázistákat különösen, úgyhogy történelemtanárok, irodalomtanárok, ha éreznek erre késztetést, akkor diákcsoportokat nagy örömmel, nagyon szeretettel várunk, és azt hiszem, hogy ő nekik volna talán elsősorban, ők az elsősorban a célközönség, és természetesen mindenkit, aki a történelem iránt, magyar történelem iránt, kultúra iránt érdeklődik, illetőleg aki ezt a hátam mögött látható gyönyörű portrét, ami most először van 321 néhány év után Magyarországon, szeretné megnézni, megcsodálni, és ezt az arcot, Zrínyi valódi arcát közelről megnézni, amelyen áttükröződik a személyisége, és megjelenik az a magyar főúr, akinek volt ambíciója, volt terve, volt gondolata, volt víziója Magyarországról, és egy olyan embert látunk ezen a portrén, akiről el is hisszük, hogy ez képes megvalósítani. Zrínyiről meglehetősen egyoldalú és egysíkú sematikus kép van a sajnos az általános iskolai és a középiskolai tankönyvekben, aminek mondjuk a lényege az, hogy tanítják, mint írót, mint a Szigeti Veszedelem íróját, de nem tanítják, mint mondjuk az Áfiumnak az íróját, ami a nemzeti sorskérdésekről szól, nem tanítják a Szerelmi Líráját, ami rettentően izgalmas és érdekes a legújabb kutatások fényében, és szinte semmit nem tanítanak arról, hogy milyen kiemelkedő európai viszonylatban is ismert államférfi volt, aki olyan hatalmas európai uralkodókkal és fejedelmekkel tartott kapcsolatot, mint például 14. Lajos francia király, a pápák, ugye 8. Orbán pápa, illetve 7. Sándor pápa, a spanyol uralkodó, vagy a Rajnai Szövetségnek az elnöke János Fülöp. Ezek mind oly nagy elismeréssel beszéltek Zrínyiről és írtak neki, ennek tárgyasult kifejezése is vannak, itt a kiállításban is lehet látni. A spanyol uralkodótól ugye megkapta az aranygyapjas rendet, ami egy elitrend volt a legjelentősebb Európában, 1663-64-es téli hadjárata nyomán. Vagy pedig itt a kiállításban van egy nagyon szerény kis kötet, ami viszont annál jelentősebb, kevesen tudják, hogy ő szinte az egyetlen, vagy az első, biztos, hogy az első olyan magyar politikus, akiről életébe Londonban angol nyelven életrajz jelent meg. 1664 tavaszán a londoni Szent Pál katedrálisban árulták, és a Canterbury érsek hagyta jóvá, imprimálta a kötetet, Zrínyinek az angol életrajzát, amit egy rejtélyes OC monogramú szerző látott el bevezetővel, és ez az OC ugye felveti, hogy esetleg Oliver Cromwell lehetséges. Erről semmit nem lehet sajnos a tankönyvekben olvasni. A kiállítással kapcsolatban múzeumpedagógiai foglalkozásokat is szerveznek fiataloknak. A tárlat február 8-áig lesz látható a Magyar Nemzeti Galériában. Objektív és tárgyilagos ismertetőt ad a vörös terror idejéről Bíró Aurél, a Tanácsköztársaság fővárosi karhatalmai című kétkötetes tanulmánya. A könyv bemutatójának a Hegyvidéki Helytörténeti Gyűjtemény és Galéria adott otthont. A szerzővel a kötetet lektoráló dr. Nánási László jogtörténész, Bács-Kiskun megyei főügyész beszélgetett. Az Országház épülete, itt is a politikai nyomozóosztály itt működött, és itt is a pincékben ölték meg az embereket. Állítólag azt beresz szokás volt, hogy a teherautó motorját nem kapcsolták ki, hogy a sikoltozások, a verések és ezek a bántalmazások, a hangok ne hallatszódjanak ki. Voltak itt az ablakon dobtak ki, ilyen is előfordult. Számos egyéb fővárosi épület múltjában nyerhetnek betekintést az olvasók Bíró Aurél könyve révén. A történész a Tanácsköztársaság rövid, de annál kényesebb korszakáról írt tanulmányt.
Az első kötet a fővárosi események térbeli elhelyezését tűzte ki célul, a második rész az 1919-ben Budapesten indult kommunista pereket tárgyalja. Az elsődleges cél nyilvánvaló, hogy azok a karhatalmi erőknek a központi helyeit vizsgáltam meg, ami a büntetőperekből kiderült, és így gyakorlatilag, ahogy belemélyedtem, egyre több épületre kaptam újabb anyagokat, adalékokat, és emellett persze a 1919. augusztusa és december 31-e között megkezdett büntető pereket is sikerült feldolgozni. Tehát aki olvassa ezt a könyvet, a könyv második részében kap egy jogtörténeti anyagot, és ehhez még beletillesztve az ide vonatkozó jogszabályok, rendeletek és törvények. A levéltáros szerző több éves kutatása során Budapest főváros levéltára ide vonatkozó iratait használta fel. A hiánypótló tanulmányhoz hasonlóan nagy volumenű mű még nem készült erről a korszakról. Nánási László a kötet lektoraként úgy véli, a könyv objektív szemléletmódja révén hozzájárulhat a korszak harag és elfogultság nélküli megismeréséhez. Mint bíróról a könyvének a lektora, nyugodtan mondhatom, hogy hosszú idő elteltével egy abszolút hiánypótló mű jelent meg, kétszeresen is hiánypótló, egyrészt a témá kettős feldolgozása miatt, másrészt pedig az a fajta teljesen objektív szemléletmód, amelyik a szerzőnek a foglalkozásából és a levéltárosi minőségéből is fakad, és az így módon összegyűjtött anyagok, az elsődleges okiratok, periratok, illetőleg a Budapesten történtek, megörökítő közigazgatás és egyéb iratok alapján született ez a mű. A kötet kulcsfontosságú elemei az illusztrációk, amelyek kézzelfoghatóvá teszik a korszak történéseit. A könyvnek a különös értékének tartom, hogy, mint ahogy hangsúlyoztam, hogy térben helyezte az eseményeket, hogy számos fővárosi épület története így módon egy sajátságos megvilágítást nyer, és egyúttal az is bemutatásra került a műben, hogy adott esetben rendkívüli körülmények között egy fegyveres szerv, egy fegyveres testület, illetőleg a erőszaknak a szervei hogyan képesek egy alapvetően teljesen más funkcióra létrehozott épületeket, létesítményeket használni, hiszen itt a iskoláktól kezdve a korábbi rendfenntartó szerveknek a laktanyáig bezárólag számos építménynek a felhasználása kerül sor. Ugye talán ezek között a legmeghökkentőbb, hogy ki gondolná, hogy a parlament épülete is gyakorlatilag karhatalmi alakulatoknak a székhelyeként szolgált, vagy pedig fenn a várban adott a sajnálatos módon megsemmisült József főhercegi palota, az pedig a Vörösőrség országos főparancsnokságának a színhelye volt. Az olvasók szembesülhetnek azzal, hogy rendkívüli körülmények között a fegyveres szervek miként gyűrik maguk alá, és rendezkednek be olyan közösségi létesítményekben, amelyek alapvetően egészen más funkciót töltenek be, így például középületekben, iskolákban. Ez pedig a budapesti központja a Vörösőrségnek, ez az Rínyi utcai épület. Ez korábban egyébként is még jól látszik a csendőrök, jól látom, ez egy 20-as évekbeli kép, tehát ez is egy csendőrközpont volt. Általában azokat a rendőrségi-csendőrségi épületeket rendszerint átvették a vörösőrök, és emellett párhuzamosan működtek a különböző terrorista épületek. Egyébként ők magukat is terroristáknak hívták, mert aki olvassa a Bőn Vilmosnak a könyvét, amit jól tudom a Rákosék és a Kádárék is betiltottak, hiszen ő is terrorcsapatokat említ. A Tanácsköztársaság Fővárosi Karhatalmai című kétkötetes tanulmány a Hegyvidéki Helytörténeti Gyűjtemény és Galéria gondozásában jelent meg. Az esélyegyenlőség témájában rendezett gyerekrajz kiállítást az Egyenlő Bánásmódhatóság. A Barabás Villa galériában látható tárlatból kiderül, hogyan gondolkodnak a fiatalok a diszkrimináció témájáról. A kiállítás január 7-éig lesz látogatható. Diszkrimináció, erőszak, megkülönböztetés, ezekkel a fogalmakkal már egészen fiatalon találkozunk, mégsem próbálunk a szavak mögé látni, általában csak akkor, amikor mi magunk vagyunk az érintettek.
Az egyenlő bánásmódhatóság éppen ezért egyedülálló gyerekrajz kiállítást rendezett Esélyegyenlőség gyerekszemmel címmel, amit az ország több pontján is bemutatnak. A vándor kiállítás most a Barabás Villa galériába érkezett. Egyenlő bánásmódhatóság szervezte meg ezt a kiállítást a Barabás Villával együttműködésben. A hatóság 2009-ben elindított egy olyan programot, amelynek röviden megfogalmazva az a célja, hogy ne csak a diszkrimináció megtörténte után találkozzon a diszkriminációs esetekkel, hanem a hatóságnál felhalmozódott speciális tudást és tapasztalatot minél szélesebb körben megosztva a prevenció, a megelőzés területére is kilépjen. Ebben a programban 2010-ben hirdettünk fiatalok, általános iskolás, középiskolás fiatalok számára novella pályázatot és képzőművészeti pályázatot, hogy kerüljön be a mainstreambe, mert a tananyagban pillanatnyilag nincsen benne az egyenlő bánásmód követelménye, de legalább osztályfőnöki órákon, etikaórákon, vallástanórákon és bárhol, ahová beilleszhető ez a témakör, kerüljön be a megbeszélendők körében, merüljön fel az egyenlő bánásmód követelménye, és úgy gondoltuk, hogy ezt egy ilyen pályázattal tudjuk igazán népszerűsíteni. Várakozáson felül érkeztek pályaművek, hiszen több mint 300 alkotás érkezett az ország minden részéből, és novellából is több mint 55-öt fogadtunk, és nagy örömünkre olyan színvonalasak voltak ezek az alkotások, és annyi üzenetet és mondani valót hordoztak, hogy kézenfekvő volt az ötlet, hogy vándorkiállítás sorozatot indítsunk. Több mint 70 alkalommal be is mutattuk a képeket és a novellákat, és idén novemberben sikerült egy véletlen folytán kapcsolatba kerülni a Barabás Villával, ideális helyszínt és ideális munkatársakat találtunk a kiállítás megszervezéséhez. A kiállítás célja, hogy felhívják a figyelmet, a diszkrimináció minden nap jelen van az életünkben. Megdöbbentőek a képek, hiszen olyan világot teremtünk mi felnőttek a gyerekeink köré, hogy ők már gyerekkorban megtudják, megtapasztalják, vagy a fikcióikban elképzelik, hogy milyen az egyenlő bánásmód sérelme, milyen a diszkrimináció. Számos esetet megrajzoltak és megírták a novellákban, de a jó hír az, hogy ezek az esetek legtöbbször happy enddel, jó szándékkal, toleranciával, odaadással végződnek. Szinte a védett tulajdonságok minden köréből találunk eseteket, fogyatékossághoz kapcsolódóan, származáshoz kapcsolódóan, bőrszínhez kapcsolódóan, eltérő szexuális irányultsághoz kapcsolódóan, tehát nagyon széles, nagycsaládos állapothoz, apasághoz, anyasághoz kapcsolódóan. Az a lényeg, hogy a gyerekeink gyerekkorban megtanulják, megtapasztalják, hogy mi a diszkrimináció. A rajzokat egy pszichológusnak is megmutattuk, arra kértük, elemezze a képeket. A gyerekrajzok ugyanis ösztönösek, így a kézíráshoz hasonlóan ezekben is számos üzenet érhető tetten. Nagyon sok szép kép volt itt a kiállításon, illetve van, de ez a kép azért ragadott meg egyfelől, hogy nagyon színes, és nagyon engem ugye a színessége, meg hogy sokféle érzelem tükröződik ezen a képen. Van egy nagy lány, aki szinte betölti az egész felületet, aki persze természetesen egy nagy méretű kislány, aki nagyon színes ruhában van, az arcán, tehát az egyik szeme nagyon látszik, a másik az egy kicsit eltűnik, olyan, mintha félig eltakarná a szemét, tehát mintha ő láthatatlan lenne akár. A képnek az a címe, hogy hová bújjak a csúfolódás elől, így ránézésre a színességéből, tehát a ruhák színessége, a hosszú fekete haj alapján gondolhatnánk azt is, hogy ez egy roma kislány, aki nehezen illeszkedik be az osztályába. Az a kislány, aki ezt a képet készítette, talán másodikos, harmadikos lehet. És hogy engem ez ragadott meg, hogy nagyon itt van ez a lány, tehát nagyon a problémáját is nyilvánvalóan jelzi, és valamiért neki el kell bújnia. A
A családon belüli bántalmazásnak nagyon erőteljes nyomai vannak. Tehát megjelenik a képen nem csak ráutaló formában, hogy erősen nyomja rá a ceruzát, vagy sokat vastagon erőteljesen színez, hanem erős szakos tartalmú képek jelennek meg. Tehát, hogy nagyon erőteljesen nyíltan ott van az órunk előtt az a valóság, amivel mindenképpen kell foglalkozni. Aztán, hogyha kevésbé, tehát mondjuk egy gyereket egyedül hagynak sokat, vagy nem nagyon van olyan felnőtt a környezetében, aki biztonságot nyújt, akkor akár csak megjelenhet ez úgy is, hogy mondjuk egy korabeli gyereket ábrázol egyedül. Tehát nagyon ingerszegény, nagyon egyszerű ábrázolásmód, tehát az a sivárság, amit esetleg ő belül megélhet, vagy magára hagyottság, annak is ilyenfajta megjelenési formái vannak. Önmagában az, hogy mondjuk valaki hogyan rajzol, tehát nagyon ismerni is kell azt a gyerkőcöt, hogy ezekből a rajzokból, mondjuk a finomabb jelekből komolyabb következtetést vonjunk le. Én azt gondolom, hogy mindig érdemes utána ezekről valamelyest beszélgetni, újabb ilyen rajzos feladatot adni, hogy azért legyen a kezünkben néhány kép, esetleg hozzáfűződő történet, ami úgy együtt igazából hiteles. Mivel lehet operálni egy képen, vagy mivel lehet kifejezni? Nyilván a színekkel mindenképpen. A színekkel hangsúlyt adhatunk, érzelmeket lehet kifejezni. Itt ugye azért jól látható, hogy ahogy ez a kislány felemeli a kezét, és olyan, mint egy kicsit eltakarná az arcát. De látható, hogy nagyon nehéz dolga van, mert hogy nagyon markánsan itt van a kép közepén, és nem tud eltűnni. Az egész kicsi gyerekeknél van például ugye az, hogyha becsukják a szemüket, tehát az egész kis korosztályban van talán a kis óvodásoknál, hogy akkor az olyan, mintha ha ő nem lát minket, mi se látjuk őt, ő azt gondolja. Itt mindenképpen ugye ez egy nagyobb korú kislány készítette ezt a rajzot, és az mindenképpen jól látható, hogy itt van ez a probléma, és nem tud eltűnni. Tehát azt gondolom, hogy a lendületesség, a színesség az egy első benyomásra is jól látható, a határozott vonalvezetése van, nem próbálja azt még, amit mondjuk már egy nagyobb gyerek, hogy az arányok jobban helyén legyenek, vagy a vonalvezetés kicsit mondjuk arányosabb legyen. Tehát, hogy itt az látszik, hogy nagyon lendületes, nagyon színes fantáziavilágú az alkotó. A rajzzal, vagy játékkal, vagy egyéb ilyen dramatikus elemek, az mindenképpen a kisebb gyerekkorra értendő, meghasználható, mert kamaszkorban a gyerekek, akik tapasztalják, hogy ők nem olyan ügyesek, nem jó a kézügyességük, nagyon nem szeretnek rajzolni, és nagyon hárítják is ezt a felkérést. Úgyhogy inkább az általános iskola alsó tagozata, még ötödikes korig talán. Tehát a kisebb gyerekek és óvodáskorban is természetesen. A pszichológus szerint egy megfelelően értelmezett gyerekrajz többet mondhat egy beszélgetésnél. A gyerekeknek nagyon erős a fantázia világa, és nagyon nehezen beszélnek önmagukról. Ez egyébként később is igaz, tehát egy kamasz is nagyon nehezen beszél, csak ott más eszközökkel próbáljuk megnyitni ezeket a csatornákat, és valóban a rajzokon keresztül, akár meséken keresztül, valahogy, tehát nyilván ez a pszichológus szakembernek erre vannak egyéb módszerei, hogy hogyan bontódik ki tulajdonképpen az a háttértörténet, amiben a gyerek benne van. Nyilván utána a szülőkkel kell készíteni egy anamnézist, és akkor ez így áll össze egy olyan képé, ami megmutatja, hogy merre tovább. Kanyol Ágnes szerint az egyértelműen látszik a képeken, hogy az azokat alkotó diákok már foglalkoztak, beszélgettek a diszkrimináció és az esélyegyelőség kérdéséről. Nekem az nagyon-nagyon szembetűnő volt, hogy ugye vegyes korosztály, általános iskolások, középiskolások, hogy ezeknek a gyerekeknek biztos, hogy részük van a mindennapokban egy egész más szemléletre, mint mondjuk egy úgynevezett normál suliban, ahol nem foglalkoznak azzal, hogy rengetegféle másság van, a bőrszintől, a fogyatékosságon keresztül. És ami nekem megkapó volt, hogy szinte kivétel nélkül mindegyik rajzban valahogy a teljesség jelenik meg. Tehát, hogy együtt van a sérült gyerek az egészségesekkel, a cigány gyerek a nem cigány gyerekekkel, vagy például ott az első rajzok között van a fekete bárány, aki ugyan egyedül áll, de valahogy mégis a többiek felé fordulnak, és látható a rajzból, vagy érezhető, hogy lesz valamilyen nyitás a közösség részéről. Tehát az nagyon-nagyon fontos, hogy nem lehet elég korán kezdeni, hogy a gyerekek kapcsolatba kerüljenek a mássággal, hiszen már az óvodában is ezzel találkozhatnak, hogy a másik gyerek nem pont olyan. Akár egész pici különbség van, de mégsem vagyunk egyformák. És volt egy olyan
kép, aminek azt hiszem az volt a címe, hogy Összhangtan, ahol tényleg nagyon képletesen ez megjelent, hogy mindenki belefér, és ez egy teljességet jelent. Tehát lehet, hogy külön-külön, mint hogy mindannyiunknak vannak előnyei, erényei, hátrányai, de összességében valahogy mégis valami nagyon szép jön ki belőle. A gyerekek nagyon fogékonyak, és alapvetően tiszták és jóindulatúak. Számtalan olyan megejtő élményünk volt a kiállítások kapcsán, hogy eljöttek művészeti szakkörök, osztályfőnöki óráról, diákok egy-egy kiállításra, és ott beszélgettek a képekről, az üzenetekről, és ezek nagyon tanulságosak voltak egymás számára is, és a mi számunkra is. Máté Szalkán tartottunk kiállítás megnyitót, és kérdezgettünk, oda jöttek hozzánk a gyerekek, beszélgettünk, és kérdezgették, hogy kik készítették, kik rajzolták, és elmondtam, hogy a kortársaitok, és végignéztek a képeket, és azt mondták, hogy jé, ez nálunk is előfordult, jé, hát így is lehet segíteni egy mozgássérült, egy kerekes sérült gyereket, és egymás után ilyen aha élményekkel szembesültünk, nagyon szép volt. Az Esélyegyenlőség gyerekszemmel című kiállítás január 7-ig lesz látogatható a Barabás Villa galériában. Kultúrponttal legközelebb egy hét múlva szerda este 8 órakor jelentkezünk. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!